elmúlt hetekben nagyon sokat dolgoztunk egy új terméken, amit szeretnénk nektek most megmutatni. Ez nem más, mint az új telinyomatos full print párnánk, amelynek az a különlegessége, hogy nem egy fekete vagy fehér alapra kell kiválasztolatok a mintát, hanem az egyik szélétől a másik szélig, és még a másik oldalán is látható a minta, amit választotok és megszerkeztetek. A párna 35x35 cm-es, nem csak a húzat, hanem a párna belső is érkezik hozzátok a csomagban, akár mindennapi használatra is alkalmas díszpárnaként. Nagyon sok mintát készítettünk el nektek, ráraktuk a párnára azokat a mintákat, amiket nagyon szerettek. Készítettünk mintákat apukáknak, anyukáknak, nagymamáknak, nagypapáknak, készítettünk olyan mintákat, ahova a saját fényképeiteket tudjátok behelyezni. Csináltunk cuki karakteres mintákat, ahol ti tudjátok megszerkeszteni akár az egész családotokat, és persze cuki kisállatok sem maradhatnak ki. Csináltunk kiskutyásat, kis cicásat, csináltunk gamer párnákat és focis párnákat is.